Aki nem ismeri múltját, nem igazodik el a jelenben, és nem tudja a jövőt sem építeni. Staltel örökbecsű gondolatait megszívlelve, régi álmukat valósították meg a bolyak. Emlékművet állítottak a szülőföldjükről elűzöttek emlékére. Mindezt kétnapos rendezvénysorozatba ágyazva tették meg a települési és a német önkormányzat, továbbá lokálpatrióta civil szervezetek összefogásában. Két neves közismert történészt hívtak meg, hogy általuk idézzék fel a 70 évvel ezelőtti tragikus történéseket. Így a magyarországi svábok kitelepítését és a felvidéki magyarok erőszakos betelepítését, amely az egykori német boly múltját is meghatározta. A történelemnek egy nagyon komoly társadalmi funkciója van, amennyiben az emberi identitáshoz, egy nemzeti identitáshoz, etnikai identitáshoz nélkülözhetetlen, azok, főleg azok az emlékezetelemek, amelyekre egy adott közösség vissza is emlékezik. Nyilvánvalóan itt egy alapvetően mai napig egy nagy német lakossággal bíró településen a németek sorsához kötődő eseményeknek különös jelentősége van, ami gyakorlatilag most ebben az esetben ugye az elűzések 70. évfordulója kapcsán azokra a hányattatásokra fókuszál, amelyet ez a német közösség elszenvedett itt gyakorlatilag az első világháború után, lehet így fogalmazni, vagy már előtte is a nem túl toleráns magyar kisebbségi politika révén, és aztán beletorkolott ugye itt a második világháború legvégén és utána ennek a közösségnek országos szinten több mint felének az elűzéséhez. A német lakosság a szülőföldjétől fosztatott meg, több száz éven keresztül gyarapították ezt az országot, hozzájárultak a mezőgazdaság fejlődéséhez, az ipar fejlődéséhez, tudományok fejlődéséhez, és nyilvánvalóan nem szívesen hagyták itt ezt az országot. A másik oldalon viszont egyrészt ugye romániai térségből magyar menekültek érkeztek, a csehszlovák kormány nagyon forszírozta a felvidéki magyarság, ha lehet teljes, de ha nem, akkor részleges kitelepítését, ami összességében ugye nyilván a magyar kormányzat számára akkoriban egy nehéz helyzetet eredményezett. Azok az emberek gyakorlatilag ugyanabban a sorsban részesültek, mint az itteni német lakosság. Mindenkinek egy másik helyen kellett újrakezdeni. Ebből helyben is voltak problémák, a beilleszkedés nem volt könnyű, és hát aztán elég sokáig tartottam még úgy nagyjából az integráció sikeresnek volt mondható. Sokáig nem lehetett beszélni erről a témáról, de nyilván családi szinten azért az emlékek tovább éltek, és aztán 1990 után talán még inkább, még nagyobb vehemenciával próbálta fölilleszteni a német közösség helyben is, és országos szinten is annak az emlékét, hogy egy ilyen tragédia a későbbiekben ne történhessen meg, és ez jó, hogyha a felnövekvő generációknak is a részévé válik ilyen módon. Az ünnepség sorozaton részt vett dr. Hargitay János országgyűlési képviselő, miniszteri biztos is, aki sváb származásából fakadóan szívügyének tekinti az elődökre való emlékezést, a szomorú történések kőbevésését.
évtizedekig hallgatásra voltunk ítélve. Az országgyűlés, amikor határozatban örökített meg 2 napot, egyébként ezt 1 napon tárgyaltuk a parlamentben, 2012. december 3-án fogadtuk el ezt a 2 határozatot. Az egyik határozatban a hazai németek elűzésének emléknapját fogadtuk el, a másik határozatban pedig a felvidékieknek az ottani elűzése kapcsán döntöttünk egy emléknapról. Ennek is szimbolikus jelentősége van, hogy az országgyűlés ezt a 2 határozatot szinte egymás után tárgyalta, mint ahogy annak is, felfogásom szerint, olyan nem véletlenül történnek a dolgok, hogy a hazai németekről, a felvidékiek Kárfaériájáról, az itt él zsidóságról, a Málenki Roboltra elhurcoltakról, a Gulágra elhurcoltakról, mindenkit, akit elűztek hazájából, egyszerre emlékezik meg ez a település, is egyszerre állít egy monumentális emlékművet. Bolyváros önkormányzata hosszú évek óta tervezi a múltnak tisztelgő emlékmű felállítását. Többször kifutott a tettek hajója, de sajnos nem ért révbe. Azonban az utolsó nekifutás meghozta sikerét. Mindezt Hás József bolyi polgármester eképpen idézi fel. 10 évvel ezelőtt, tehát a 60 éves évfordulóra úgymond szerettünk volna egy emlékművet állítani, akkor el is indult a hivatalos módján, művészeti lektorátussal megkérdettük pályázatot, írtunk ki, és 22 pályamű érkezett be erre a felhívásra. Ugye eredményt is hirdettünk természetesen, meg többszöri átgondolás és próbálkozás után nem. Úgy döntöttünk, hogy egyik alkotás sem méltó arra, hogy mi ezt felállítsuk és ezzel emlékezzünk meg. Hát eltelt azóta 10 év, úgyhogy most úgy döntöttünk a Bolyvárosért közalapítvánnyal közösen, hogy most ezt megoldjuk, ezt nem lehet tovább halogatni, hisz még élnek néhányan, akik ezt átélték, ezt az eseményt, és hát mindenképpen szerettük volna, hogy ők is tudják, lássák, hogy emlékezünk erre a történelmi időszakra. Hát így most 3 művész kértünk fel, 3 művész egy-egy makettel pályázott, ebből az egyik elfogadásra került, amelyet most fogunk átadni. Bánvölgyi László a szülőföldjükről elűzöttek emlékére elnevezésű alkotásának leleplezésére és avatására a Hősök terén került sor. Az ünnepi műsor keretében felszólalt az országos német önkormányzat elnöke, a térség országgyűlési képviselője és a település polgármestere. Mögöttünk álló alkotás modern megközelítéssel a tér minden irányából emlékeztet a szomorú történelmi tényekre, de egyben azt is jelképezi, hogy mint a főnix madár hamvaiból feltámadva, bármilyen megpróbáltatás után az itt élők ismét talpra álltak, felépítették azt a bolyt, amelyben jelenleg itt élünk. Úgy gondolom, és remélem jól gondolom, hogy már nem számít, hogy ki, hol született, honnan érkezett ide, milyen anyanyelvűnek vallja magát, hanem csak az számít, hogy miként éli életét, milyen tagja a közösségnek, hogy tud kiteljesedni itt a földön, ebben a hazában. Természetesen őrizzük a múltunkat az oktatással, kultúráink, hagyományaink ápolásával, és emlékezünk a történelmünkre emlékmű felállításával is. A magyarországi németek története minden probléma ellenére tulajdonképpen egy sikertörténet. Egy sikertörténet, amely arról szól, hogy modern, mezőgazdasági és kézműves kultúrát terjesztettek el az országban, amely szellemi, kulturális, gazdasági teljesítményekről szól. Ennek a sikertörténetnek az előzetés nagyon brutális módon igyekezett véget vetni, és nekünk az a felelősségünk,
hogy igyekezzünk ezt a sikertörténetet, ezt a fonalat újra felvéve tovább írni, tovább vinni, hogy majd a 22. század történészei, hogyha a mai kort elemzik, akkor szintén arról beszélhessenek, hogy a magyarországi németek története sikertörténet. Én Borjádiként nagyon jól tudom, hogy Bolyon öntudatos polgárok élnek, hogy Bolyon kiváló kulturális élet zajlik, hogy Bolyon rendkívül jó oktatási rendszer működik részben, hál' Istennek immár a német nemzetiségi önkormányzat fenntartásában, hogy Bolynak felelősségteljes vezetése van. Bolyon tehát nagyon-nagyon sok feltétel adott ahhoz, hogy ezt a sikertörténetet továbbírjuk. A magyar nyelvben a szavaknak nagyon nagy jelentősége van. Szavakkal erőt adhatunk a mondani valónknak, egy politikus mindig erre törekszik, egy történész higgadtabb, ő reálisabban mérlegel, de egy politikus mindig érzelmekre is appellál. De, és mivel most politikai dokumentumokról is beszélem, az akkori politika is azzal, amivel egy jelenséget leírt, tompított vagy erősítette azt az adott jelenséget. Nem mindegy, hogy a hazai németek kitelepítéséről beszélünk, vagy a hazai németek elűzéséről beszélünk. A kitelepítés szónak van egy ilyen technokrata értelme, minthogyha valami mérnökök mérlegelnék az egészet, patika mérlegszerűen hoznak valamilyen fajta döntéseket. A kitelepítés szóval önök ma is nagyon sokszor találkoznak. Békés megyében mondjuk az ország legmélyebb területe, ha följön a talajvíz, kitelepítik az embereket, mert az életüket is a vagyonukat mentik. A hazai németekkel nem ez történt, hogy az életüket is a vagyonukat akarták menteni, hanem a vagyonukat el akarták venni, állampolgárságuktól meg akarták fosztani őket, és egyenes szándékkal űzték ki őket az országból. És ez történik Felvidéken, Negyeden és az összes többi településen a magyarokkal is. Lehet ezt lakosságcserének hívni, mert így hívják a dokumentumok. Amikor én a lakosságcsere szót használom, vagy hallom, akkor ugyanúgy borzongok, mint amikor a kitelepítés szót használom ilyen jelenségek leírására. A csere szót, a csere fogalmát a jogba, római jog óta ismerjük. Dolgokat cserélünk ki egymással. Két egyenrangú fél, mert érdekébe áll dolgokat kicserélni. Embereket cserélni már eleve macerásabb. Ráadásul a felvidéki magyarok nem úgy mentek bele ebbe a cserébe, hogy ez érdekükben állt, hogy akarták, hanem ők kényszer hatása alatt voltak, mert elvették az állampolgárságokat, megfosztották a vagyonuktól őket, és gyakorlatilag vonatra tették őket. 46-ban fehér cédulákon keresztül értesültek arról, hogy mi vár rájuk, és 47-ben ott is elindulnak az események, aztán 47. szeptember 17-én meg is érkezik az első vagon ide a németbolyi vasútállomásra az első felvidékiekkel. Ez az emlékmű az elhurcoltaknak akar emlékművet állítani, és azt gondolom mi, akik ennek az emlékező pillanatnak részesei lehettünk, mi felemelő érzéssel lehetünk itt, mert tudjuk azt, hogy tartozunk eleinknek ezzel az emlékezéssel, és ami sokkal fontosabb, az utánunk következő generációknak, akiknek ez a történés már nagyon történelem lesz, mindig mementó legyen, és mindig figyelmeztetés legyen. Az a gonosz, ami egyszer köztünk volt, az holnap újra köztünk lehet, de ezek az emlékművek is ez a fajta gondolkodás, aminek ösztönzésére az országgyűlési határozati javaslatok is létrejöttek, az segít minket megóvni a bennünk lévő gonosztól. Megtisztelő volt önökkel együtt emlékezni. Önkormányzat, mi már pár éve, 4-5 éve az üléseinken beszéltünk arról, hogy hogyan fogunk méltóképpen megemlékezni a 70. évfordulóról. És akkor eszünkbe jutott az emlékmű, az emléktábla, hát emlékműre való pénzünk az úgy igazán nem jött volna össze, emléktáblára talán igen, és ezt próbáltuk aztán
megbeszélni, hogy hogyan tudnánk ugye emléktáblát hova állítani, és nagyon nagy örömünkre szolgált, mikor egyszer a polgármester megkeresett minket, a város polgármestere, hogy az alapítvány, Bolyvárosért Alapítvány szánna egy szép emlékműre pénzt, amit aztán közösen a felvidéki magyarsággal emléket tudnánk állítani ezeknek az eseményeknek, és mi ezért borzasztóan hálásak vagyunk. Mindenképpen azt szerettük volna, hogyha ez a szobor úgy kerül átadásra, hogy egy méltó megemlékezés vegye körül, és ne csak az legyen, hogy egyik délután idejövünk és átadjuk ezt a szobrot. Tehát első körben is már egy többnapos rendezvényben gondolkodtunk, ahol szerettünk volna mindenféle műfajban valamilyen szinten kapcsolódni ehhez a történelmi eseményhez. Ezért indult az egész egy filmvetítéssel, és gyakorlatilag történelmi előadások, irodalmi megemlékezés is színesítette a programot, valamint ugye Bolyban mind a két nemzetiség kiváló muzsikusokat adott a településnek, ezért egyértelmű volt, hogy zenei programok is színesíteni fogják ezt a két napot. Nagyon sokan dolgoztunk rajta, bizottság alakult ugye az elején mind a két oldalról, a főszervező, a vigadó vezetője volt a Dani, aki összefogta az egészet, és igazán maga az egész szoborbizottságnak, így mondanám, mivel az összefogása nekem példaértékű, és nagyon-nagyon jól tudtunk együtt dolgozni, és ezért is alakult szerintem ilyen szépre, hogyan halljuk sorban a vidékiektől is, meg a bolyiaktól is, hogy méltó Bolyhoz, és méltó azoknak az embereknek az emlékéhez, akik ezeket a borzalmakat átélték. Én három oldalról is, úgy mondhatnám, érintett vagyok. Érintett vagyok anyai részről, ahol a nagyszüleim Oroszországban töltöttek 3 évet, a Donyec-medence szénbányáiban, illetve hadifogolyként a nagypapám. Érintett vagyok apai részről, ahol a nagyszüleim az összetelepítést élték meg, a kitelepítést nem, ahol amikor a házunkban minden egyes helyiségben egy-egy család lakott. Érintett vagyok a férjem által a felvidéki magyarság érzéseiben is. A férjem felvidéki magyar, és az ő családja ugyanazt a borzalmat élte át, mint amit a mi németjeink, akiket kitelepítettek vagy elvittek a Málenki robotra. Nekem is, szüleimnek is egy régi vágya volt, hogy itt Bolyba legyen egy méltó emlékmű szobor, ami végül is a 70 évvel történt sajnálatos eseményeket megörökíti. Én abban a szerencsés helyzetben, vagy szerencsétlen helyzetben vagyok, hogy 10 évvel ezelőtt, amikor az önkormányzatnál több próbálkozás, illetve egy próbálkozás volt, de az nagyon kimerítő volt, és végül is úgy fejeztük be a
azt a ciklust, vagy azt a szoborpályázatot, vagy azt a etapot, hogy nem találtunk megfelelő művet, amit mi úgy gondoltunk, hogy ide Bolyba megfelelő volna, akkor én nagyon, elkeseredtem, mert úgy gondoltam, hogy ez volt az utolsó alkalom. De aztán úgy, ahogy az idő múlott, és közeledtünk a 70 éves évfordulóhoz, és a polgármester úrral történt beszélgetés alkalmával, egymást meggyőzve úgy döntöttünk, na, hogy itt most tényleg ez a legutolsó alkalom, hogy egy olyan, hogy megemlékezzünk és egy méltó emlékművet hagyjunk itt az utókor számára. Tehát én mondhatom azt a szót, hogy megnyugvással tölt el engem, hogy itt állhatunk, és Bolyi lakossága és az ide érkezők megnézhetik és láthatják, hogy itt áll egy emlékmű. Megemlékező ünnepségekre mindenképpen szükség van. Szükségesnek tartom azért is, hogy lényegében a köztudatban ne csak hogy bekerüljenek, de állandóan bent legyen a köztudatban az, hogy nem csak ezekre az évekre kell emlékeznünk, amikor ugye ez a elnézést én csak úgy mondom, ilyen szörnyűség megtörténtek, de a köztudatba kerüljön be az is, hogy ezeknek az embereknek a leszármazottjai még mindig várják a bocsánatkérést. És hogyha nem volnának ilyen megemlékező ünnepségek, akkor talán ez soha nem történik meg. Azt ugye, amit ennek kapcsán szoktak mondani, az azért mindig eszembe jut, hogy megbocsátani lehet, de felejteni soha.
fontos, hogy az utókor is emlékezzen ezekre az időszakokra, hogy többet ilyen ne fordulhasson elő a világban. 70 év távlatában is még mindig egy picit vegyesek az érzések, mert ugye nálunk ez még mindig akár a közéletben, akár a politikusok között, ez nem egyértelmű a vélemény erre a dologra, amire ez a mai rendezvény is készül. Az itt élő két nagy népcsoport, a németbói német ajkúak és a felvidéki magyarok elődözése 70 évvel ezelőtt történt. Még vannak élő tanúi, átélői, nem mindennapi megpróbáltatásnak. Az ő szívükben még mindig élénken él a szülőföldtől való elszakítás, a honvágy. Ők még mindig úgy gondolnak vissza szülőfalujukra, hogyha találkoznak, megkérdezik egymástól. Mi újság otthon? Mikor voltál odahaza? Fonyódi Tibor bölcs gondolatai szerint egy nemzet akkor hal meg igazán, ha elfelejti múltját, ha két kézzel tépi ki onnan gyökereit. A bolyiak ezzel szemben soha nem feledik múltjukat. Tudják, honnan jöttek és hova tartanak. Erre emlékezteti őket a most felállított emlékmű az elkövetkezendő évtizedekben.